A Comfort Systems révén a Zehnder átfogó megoldást nyújt a lakóhelyiségek kényelmes, szabályozott levegőztetéséhez. A Comfort Systems mindenkor friss levegőt juttat a házba, egyidejűleg elvezeti a használt levegőt, és visszanyeri az értékes hő akár 90%-át is. Így működik a Comfort Systems. A külső levegőt a légbevezetővel a szellőztető készülékbe vezetik. A levegő egy külső talajhőcserélőn is beáramoltatható. A szellőző készülék a beáramló friss levegőt megszűri és felmelegíti. A beépített hőcserélő a meleg, elhasznált levegő hőenergiájának akár 90%-át is visszanyeri. A rugalmas és belül sima Comfort Tube szellőző csövek szaktalan HDPE műanyagból vannak. Könnyen és problémamentesen beszerelhetők a betonvasak közé, famennyezetekbe és falakba. A csövek a Comfort Fresh csatlakozó elem segítségével csatlakoztathatók. A cső külső profilja a szabadalmaztatott tolókák segítségével egyszerűen rögzíthető. Mivel a Comfort Tube-ban nincsenek elágazások, sarkok és keresztmetszet változások, az alapos tisztítás nem jelent problémát. A szűrt, beáramló levegő a tető alatti levegőelosztó szekrényből a Comfort Tube szellőző csatornákon keresztül oszlik el a ház különböző helyiségeiben. A nem kívánt zajtól hangszigetelés véd. A friss levegő ellátás helyiségei a nappali, a háló és a dolgozószoba, a fürdőszoba, a konyha és a mosdó normális esetben az elhasznált levegő elvezetés helyiségei. A levegő be- és kiáramlásának helyiségeiben csak a Comfort Systems formatervezett átszellőző rácsai a komplett rendszer látható elemei. A friss levegő húzat és zajmentesen áramlik a légbevezetőn a helyiségbe, és ott eloszlik. Az elhasznált levegő a felső légelvezetőkön keresztül jut vissza az elhasznált levegő gyűjtőszekrényébe. A szellőztető berendezés hőcserélője a távozó levegőből elvonja az energiát, amivel felmelegíti a hideg, friss levegőt. A szellőztető készülék karbantartásához elegendő a beépített porszűrők rendszeres cseréje. A hőcserélő egyszerűen kiúszható a szellőztető készülékből és vízzel lemosható. A többlakásos épületekben alkalmazott szellőztetési elv ugyanaz, mint a családi házakban. A rendszerkomponensek is alapvetően azonosak. A szellőztető készülékek palettája az óránként 100 köbmétertől a nagy teljesítményű, óránként 14 000 köbméter levegőt mozgató megoldásokig terjed. Így módon a komfortos lakó- és ipari épületekben minden projekt az egyéni igények szerint valósítható meg. Zehnder Comfort Systems a lakóhelyiségek szabályozott levegőztetéséhez, kellemes belső klímához és egészséges lakáshoz.